Na sziasztok, szevasztok! Ez itt az FF Gaming itt a Twitch-en, és az FF Cooking, a péntek esti FF Cooking, és ma banános sütit csináltunk a szülinaposoknak, úgyhogy nézzük is meg, hogy sikerült. Egészen feljött most már, szerintem kivehetem, nem? Bele kell szurkodni ilyen izéket. Lehet, szerintem sima villát fogok most beleszúrni, mert fogpiszkálunk szerintem nincsen. És meg kell nézni, hogy trutyis-e, és ha még trutyis, akkor már... Hát egyébként amúgy szerintem már jó. Már nem trutyis. Szerintem ez megsült. Nyomjuk, nézzük. Jó. Akkor most kiveszem a sütőből. Tessék? Hát erre rárakom. Na! Zöld-lila banános süti a születéstaposoknak. Egyenesen az FF Gaming csatornától. Na, ezt most valahogy ki kéne innen bányászni, de azt még nem tudom, hogy. Jó, vékonyan fogok neked vágni, Alice, de amúgy itt még egy kicsit trutyis. Mondjuk nem nagyon. Hát igen, a belül még nem sült meg, bassza meg. Nem, a lila az még nem sült meg. Még vissza kell rakni, nem? Amúgy tök finom. Törd le róla! Kalapáccsal, tényleg az kéne. Na jó, szóval a lila az még trutyis. És mit csináljunk? Visszategyük? Hát vissza kell tenni. A lila még nem sült meg. Jó, hát akkor még vissza kell tenni. Lehet, hogy a különböző ételszínezék miatt különböző módon sül meg. Akkor meg is fordítom, most majd így rakom be, hát ha így valami történik. Amúgy nagyon finom. Jó, na addig, amíg ez még süldöget itten, addig itt előkészítem a terepet a díszítéshez. De gondoltam, hogy egy kicsit akkor... Ja, meg csoki. A csokit azt nem kellett volna ráolvasztani? Mit? De a tetejére is lehet akkor, nem? Mi? Jó, a tetejére olvasztunk egy kis sütit. Vagy sütit. Már nem tudom, mit beszélek. Tetejére olvasztunk egy kis csokit, meg akkor amúgy itt még egy csomó hozzávaló van, amit nem raktam bele. Itt van például dió, meg vaníliacukor. Jó, nem baj. Viszont van eper gumicukor. És ezt viszont mindenképpen rá fogom rakni, mert ugye epres tortát szerettetek volna, viszont most gumicukros banántortát kaptok. Úgyhogy ez lesz, epres izé, lesz lufi, itt vannak a gyertyák, és olvasztunk egy kis csokoládét, és akkor azt majd a tetejére fogom rakni. Ha? Jó, tejszínhab is van. Oké, akkor dió, meg vaníliacukor, meg mit, meg csokit. De akkor ezt most... Jó. Hol van a kalapács? Kell kalapács. Össze kell törni a diót. Azt még nem tudom, miben rakom össze. Hopp, egy áfonya. Majd mibe törjem össze a diót? Kéne valami tiszta konyharuha. Ez tiszta? Na, fogjuk a diót, és ebbe a kis anyagba összefogom, de lehet, hogy ez az anyag nem a legjobb megoldás, mert ebbe bele fog ragadni. Valami olyasmi kéne, amiben nem ragad bele. Vagy csak úgy, hogy törjem? Vagy csak így az acskón belül törjem össze? Mint a szerecsendiót. De abba az nem olyan konyharuha, az a baj, mert ebbe beleragad, mert ez ilyen törölközőszerű anyag, és az nem jó. Ez meg túl nagy, úgyhogy nem tudom, hogy mibe rakjam bele. Ez meg koszos.
Várjál, itt van még ez jó lesz. Na, ez tökéletes lesz. Fogjuk a diót, berakjuk egy konyharuhába, nem kell sok, és összetekerjük, így, és akkor fogjuk a kalapácsot, illetve a védőszemüveget, és a védősisakot is, és akkor egy határozott mozdulattal vicceltem. Most a kezdetekért leműtoltam a mi kalapát. Meg szerintem ide is hallatszik, ha jól látom. Na, ez meg is stresszoldónak tök jó. Hát de nem töketlenkedek, hát látod. Na, egész fasza. Egy kicsit összébb dolgozzuk, és akkor így. Na, így mi? Kész van? Akkor És szétbassza, és szétveri a izéket. Utána így, akkor ezzel is meg vagyunk. Igen, tényleg, Bandi, nem mondod komolyan. Szerinted akkor minek a védőszemüveg meg a védősisak, hogyha elég lenne a késnek a hátuljával csinálni? Hát ettől FF Cooking az FF Cooking. Nem tudod? Hát akkor nézd vissza az összes többi vodot. Köszönöm szépen. Na, így, most beletöltögetem az összetört diót egy tálba. Jó. Így, és akkor ehhez még rakunk, mondjuk még azért van, amit össze lehet benne törni. Szerintem az tök jó, hogyha egy kis ilyen darabos marad, és hogyha belereszeljük a csokit, meg öntünk hozzá egy kis tejet, meg hozzátesszük a vaníliacukrot, akkor lesz belőle egy ilyen szósz, vagy mártás, nem tudom mi. Hát a tetejére egy krém. Jó, és akkor abba bele tudjuk rakni még a gumicukrot is. Jól van, akkor ehhez most rakok vanillincukrot, ugye? Közben mindjárt megolvasztjuk a csokit. Mondjuk ennyit. Így. Na, és akkor azt a kis edényt, azt elhasználtam már. Mindegy, most akkor ebbe fogom melegíteni a tejet, meg a csokit. Ugye? Igen. Mondjuk az a kicsi jobb lenne, ez most itt a teljes káosznak az alján van. Jó, mindegy, akkor ezt most hagyjuk. Így, és akkor itt van a csoki, akkor ezt belerakjuk. Így, beraktam az egész bocicsokit, ilyen étcsokis bocicsokit szereztünk hozzá, és ezt most szépen megolvasztjuk. Itt van a dió meg a vanillincukor összekeverve, és akkor majd most még felforraljuk a tejet, azt ki is veszem a hűtőből, de már nincsen, bassza meg, elfogyott a tej. Hát nagyon kevés tej van. Tessék? Hát ennyi van. Jó. Na, szépen olvadozik a csoki. Itt a gyönyörűségtől elolvad. Hát, megértem. Ugye? Sarkiórókás játék. Hát az engem rohadtul érdekelne. Na, olvad a csokoládé. Jaj, de jó. Na, jó, azt kérem szépen azt az ezüstrókásat. Ezüstrókát szeretnék, az tök jó hangzik. Tök szívesen játszanék azzal. Na mi van? Most eszed a diót? Ezt öntsem hozzá? Mit tudom én?
Hát ez kb. 2 nyelettej volt. Közben mondom az új nézőknek, hát most azért vagytok szép számmal. Tessék bekövetni, lehet minket Discordon, Instagramon, TikTokon, YouTube-on, mindenhol jöhet a követés, nyomjátok. Így van, így van! Jöhetnek a feliratkozások, jöhetnek a bekövetések, és a születésnapokban akkor mondd meg, mert akkor csinálunk ilyen szép dolgokat, mint most. Hát jelen szerint egyezünk el, hogy csinálunk dolgokat, és Igen. bízunk benne, hogy szépek lesznek. Na de nézzünk rá addig magára a sütire is. Szerintem ez Az most azért. megy jó. Most ezt is öntsem hozzá? Jó. Szerintem igen. Na, akkor a csokihoz hozzáöntöttem a diót és a vaníliacukrot, és összekevertem a tejjel. Úgyhogy egy jó kis ilyen csokis diós öntet lett belőle, úgyhogy ez tök jó lesz a tetejére. Na, jó, akkor ezt tényleg rakom, addig ide, és akkor most pedig megnézzük, hogy hogy áll a sütink. Na. Aha. Hát, nincsen ilyen hústünk sajnos. Nagyon szépen alakul. Aha. Hát már csak itt az oldalán van még egy kis rész, úgyhogy még mindig vissza kell rakni egy kicsit szerintem. Mi? Itt még ez puha, vagy hát konkrétan trutyis, de egy ennyire. Jó, akkor ezt még vissza kell rakni. Nem lehet olyanra állítani, hogy csak így oldalról süsse. Mármint, hogy csak így az egyik oldalról, vagy csak bal oldalról. Nem lehet az? Vagy nem fölülről, alulról, vagy fölülről, vagy csak alulról, vagy körbe-körbe, Az hanem oldalt van egy kar. csak egy oldalról. Az oldalt van egy kar a sütőnél, hogyha ezt meghúzod, akkor így az élére áll az egész sütő. Aha, értem. Na jól van. Akkor tényleg most már itt rendet rakok addig, mondjuk minek van keményítő? Keményítőt nem kellett volna belerakni? Acélból vettem. Valóban. Öcsém, itt van egy csomó minden, semmit nem raktam bele. Na jó. Citrom minek? Citromos kellett volna a héját, azt bizonyos kultúrkörökbe szoktak kísérletezni azzal, hogy reszelnek rá. A tetejére? Vagy a húsába? Hát úgy bele. Szerintem az is statisztikailag kijelenthető, hogy minden egyes az a lila bogyó, amit megettél, azzal elfelejtettél egy hozzávalót hozzátenni a kajához. Mint a a Remember hogy van? A South Parkban vannak ezek a bogyók, nem? Az a Remember bogyó. Remember. Vannak ilyen bogyók a Mindegy. Na jó, akkor tényleg csináljunk már itt rendet a születésnaposoknak, hát hogy néz ez? Na jó, hát igen, egy pár összetevőt azért elfelejtettem odarakni, de nem ez a lényeg, hanem a szeretet, ami árad. Na, itt van, akkor majd itt 3 tányért fogok csinálni a 3 születésnaposnak. Itt a 3 lufival, leesett, mindegy. Így. Ez a kalapács már nem kell, vagy hát ki tudja. És már ezt is leveszem. Így, ez se kell már. Tök jó ez a csokis magyarós téma. Most mi? Ja, jó. Citromot nem raktam bele. Ezt meg itt hagyjuk. Ezt is elvesszük innen. Így. És akkor... Hát így akarok majd ilyen díszítést. Mintha friss epel lenne. Hogy így a tányérokra rakok így gumicukrot, meg banánt. De aztán úgy a süti tetejére. Azt mondtál? Azért mondom. Meg amúgy ezt is a sütire kéne. Mi az? Jaj. Kösz. Így, nem. Vagy hát azzal akartam kiszedni a csokit. Így van, úgyhogy lesz egy kék gyertya a fiúnak, egy rózsaszín a Luludórának és egy sárga a Líznak.
egy áfonya. És akkor van ez a cucc, majd ezt is meggyújtjuk. Már meg, jó, megáll. Így, mindenhova berakjuk ezt a Happy Birthday-es cuccot. Na, annyira tudtam, hogy ez lesz. Jó, akkor cseréljünk gyertyát, akkor Alice-nak a rózsaszín, és Luludórának a sárga. Így van. El fog dőlni, kigyullad a konyha. Jó, hát majd berakjuk a sütibe, vagy majd fogjuk. Amúgy nem tudom, hogy ez működik egyáltalán, mindegy. Jó, addig lerakom így, és van még lufi, de mindegy, akkor legyen 3. Fújjak még fel lufi? Tiszta cukor a telefonom. Na, jó, akkor ez itt a születésnapos, juhu! Majd le kell kapcsolni a villanyt, és akkor úgy jó? Beíz ki! Egyébként, amúgy arra gondoltam, hogy szerzek valamit Beckynek, és azt elküldöm, de aztán gondoltam, hogy ez már ilyen túl lenne. De hogy gondolatban ezt gondoltam ki ajándékként, Alice, neked, hogy veszek valami így a állatkáidnak, és Luludóra neked meg azt találtam ki, hogy valamilyen kis legós virágot fogok neked, vagy hogy ismernénk egymást személyesen, és tudnám, hogyha nem ez lenne, ami most van, akkor egyébként én tök szívesen ilyen virágot gondoltam neked adni a gondolatban, úgyhogy ez a gondolati ajándékom egy Lego virág, és Alice, a te ajándékod pedig egy ilyen csomag az összes állatkád számára, amiben mindenki megtalálja magának a finomságot és a valami, nem tudom, különlegeset. Én pedig megeszem a sütit, ami nektek készült. Úgyhogy köszi, hogy most születtetek. Rakok egy lufit. Nem marad ott. De ott maradt. Ja, ez nem maradt ott. Köszönöm. Jó. Holnap gondolatot adok nekik vacsira. Azt mondom, örülni fognak nagyon. Ezt mind ajándékba kaptátok, nézd! Jó van már. Nagyon szívesen, Luludóra. Azért raktam ezt ide, hogy ez ilyen jelképesen. Na jó, akkor szerintem most már lassan akkor nézzünk rá megint. Szerintem eltelt azóta 10 perc, hogy utoljára beraktuk. És én addig mit csinálok? Hát igen, mert ez szemétség, hogy ő ilyenkor kimehet. Na jó, mindegy. Szóval akkor egyébként azt még meg kéne beszélnünk, hogy jövő héten pénteken akkor mi legyen, mert ugye most születésnaposok, most ugye kihúztátok magatokat a mocsi és a tojásos nökedli alól, ezzel a sütivel, úgyhogy akkor azt meg kéne dumálni, hogy akkor mi legyen a következő kaja, vagy hogy legyen-e egyáltalán. Illetve hát azt akartam még mondani, de mindegy, majd ezt inkább hétfőn megbeszéljük, hogy lehet, hogy egy kicsit, mindegy, ezt most nem is tudom, hogy mit mondjak. Mert az van, hogy lehet, hogy egy picit szüneteltetni fog az FF Gaming, de nem sokáig, ne ijedjetek meg, csak így egy hétig kb, mert most eléggé sűrű lesz a meló, meg egy picit szeretnék én is így kipihenni magamat, hogy aztán új lendülettel és teljes energia szinten tudjam nektek itt nyomni a streameket. Úgyhogy én azt gondoltam egyébként, hogy a hétfői FF Gaming stream után elmegyek egy hét szabadságra, ami azt jelenti, hogy a szerda és a péntek ki fog maradni, és még a következő hétfő is. De egyébként vasárnaponként ugyanúgy maradtok a stábbal, vagy ugyanúgy lesz stábbuli, csak én fogok egy picit pihenni, de ezt még megbeszéljük hétfőn. Aj, de aranyos vagy, Alice! Aj, szabad, de azért hiányozni fog egy hétig. Nem fogok így sokáig elmenni, csak egy kicsit tényleg szükségem van egy kis időre, mert most nagyon sok a meló, meg szóval mindegy, kicsit így rendeznem kell így az életemet. És tényleg azt érzem, hogy így az utóbbi 1-2-3 streamben azért eléggé, tehát sokkal több energiát is adhatnék nektek, mert tudom, hogy sokkal több van bennem, csak egyszerűen így a hétköznapi dolgok annyira lefárasztanak, hogy én a saját igényességem miatt szeretnék egy kicsit eltávolodni, egy kicsit kipihenni ahhoz, hogy tényleg azt tudjam nektek adni, amit én szeretnék adni, olyan energiaszinten, amit azt ti megérdemeltek, és amit az én igényességem megkövetel. Úgyhogy ezért gondoltam, ennek érdekében gondoltam ezt, hogy akkor lenne egy kicsi szünet, de ezt majd megbeszéljük. Így van, Unicorn, így van, köszönöm szépen. Így van, köszönöm szépen, szóval semmi esetre sem fogom abba hagyni, ne aggódjatok, sőt, igazából mondom, ez annak az érdekében van, hogy minél jobban és minél inkább energikusan és kreatívan, és nem tudom, hogyan tudjam nyomni a streameket, csak tényleg most az utóbbi 1-2 alkalommal már úgy érzem, látom magamon,
hogy egyszerűen annyira kifáradok napközben, hogy ez elvesz már az energiából, és én ezt nagyon sajnálom, és szeretném orvosolni, úgyhogy ezzel fogom orvosolni. De új ötletekkel, új energiával és teljesen, nem tudom, feltöltve fogok visszajönni, és sokkal durvább lesz, mint eddig! Úgyhogy lesz minden, lesz D&D, fogok rappelni, az ma kimaradt, de most ne is kérlek, nem kellnek csírek, most ne adjatok csírt, na jó, adjatok, de ha mindegy, szóval, hogyha akartok, akkor adjatok csírt, és akkor rappelek, de igazából ma nem szeretnék nagyon, de rajtatok múlik, úgyhogy igazából azt hiszem, már volt 2 csír, vagy 1 biztosan, úgyhogy igazából már csak 1 kell, 2 volt, úgyhogy már csak 1 kell, és akkor rappelni fogok, de mindegy! De addig sem tűnünk el teljesen, Discordon ugyanúgy ott leszünk, ott ugyanúgy tudjátok velünk tartani a kapcsolatot, írjatok, mindig válaszolunk, ott meg kitaláljuk a legjobb dolgokat. Így van, egyébként így van, tehát Discordon ugyanúgy ott vagyok, Instán is ott vagyok, TikTokon is ott vagyok, szóval oda posztolgatni fogok úgyis, mert még egy csomó olyan kép, videó, meg minden van, amiket még nem volt időm fölrakosgatni, úgyhogy azokat is majd tele fogom szórni mindenféle jó kis posztokkal, úgyhogy sehova nem megyek, tehát hogy így ott leszek az online térben, csak fizikailag így élőben nem fogok megjelenni 3 streamre, tehát hogy ennyi történik, hogy tényleg egy picit összeszedjem magam, és jobban meg tudjam szerkeszteni a műsorokat, ehhez most egy kis időre van szükségem, mert most már annyi minden ezt csak jóságból adom, nem kell reppelni, hihi. Istenem, Aliza, annyira cuki vagy. Köszönöm szépen. Köszi. Jó, szóval, hát oké, pedig gondolkozom, hogy melyiket reppelje. Unika, nagyon köszi, hogy itt voltál, nagyon jó fej voltál, és szia párodnak vagy férjednek a tippekért. Ó, igen, köszönjük szépen, Unicorn, hogy itt voltál velünk ma este, én is elmondom, és hogy akkor jövő hétfőn még itt leszek, pont a névnapom lesz, de mindegy, és úgyhogy ha még tudsz, akkor gyere hétfőn, illetve gyere vasárnap is, mert akkor pedig stábúgy lesz, és köszönjük szépen a férjednek, igen, a tanácsot a mai főzéssel kapcsolatban. És egyébként a Franciska szabadsága az legalábbis biztosan nem érinti a stábbulit. Igen, ezt mondtam. Jó, erre most gondolkozom, pedig melyik rappet nyomjam. Jó, de mondtad, hogy nem kell. Tessék? Ja, de jó, akkor majd ott a végén, oké. Zoli, hát Franci, pont a névnapod, de mikor is? Mikor is van a névnapom? Már nem is tudom, hogy is mondtam, mi is volt itt hogy is volt ez? Azt hiszem hétfőn? Nem biztos, hogy hétfőn, de lehet, hogy hétfőn. Azt hiszem hétfőn, hogy hétfőn, de nem tudom, hogy hétfőn. Szóval hétfőn. Na így, na mindegy, most már elmondtam, pedig hétfőn akartam elmondani, de igen. Szóval ennyi, hogy egy picit pihenek, de azért, hogy tényleg összeszedjem így mert akarom szerkeszteni így jobban a műsorokat, stb. De mindegy, ezt nem akarom nektek elmondani, mert ti majd érzékelni fogjátok, hogy mennyivel sokkal energikusabb és sokkal összetettebb a műsor, mint valaha, úgyhogy ennyi, ezért van csak kis időre szükségem. Békés Csaba mentők. Zoli járt. Békés Csaba mentők. A mentőállomás. Mi, már ma hanyadika van? Onnan kell hívni a mentőket. Na jó, most már szerintem csak jó lesz a banánkenyér, úgyhogy akkor jöjjön, aminek jönnie kell. Eldobtam ide a izét. Na, most már sült, ugye megsültél? Beparásodott a szemüvegem. És a zöld már egészen ilyen, nem is tudom milyen színű. Azt a rohadt élet, egy kicsit forró volt. Na, hát ez a zöld, ez most már ilyen moha színű lett. Aha, hát egész fura. Mert így olyan, mint a teteje már izé lenne, az alja meg még mindig ilyen lófasz, látod? Jó, mindegy, kivesszük valahogy, azt nem tudom, hogy. Ilyen lapos bigyónk nincsen? Ja, de. Na várjál, vagy ezt így ki kéne fordítani, nem? Vagy akkor hogy szedjük ki? Igen. Mi kell? Jó. Vagy hát innen vágjunk egy szeletet. Mondjuk azt mondja, hogy ki kell vágni. Ki kell vágni a sütőformából, és utána majd rakni kell egy kicsit pihenni. Vegyük ki a hódot. Színváltós. Nem fér el. Nice. Hát ilyen fura. Tökéletes. Olyan, mint egy, nem is tudom, mint egy hatalmas pisztácia.
olyan, mint egy pisztácia bogárszerű, valami moha alien, és nem tudom, minden is látok rajta, mindent is. Na jó, akkor szerintem vágjunk ebből 3-szor. Ja nem, persze jöhet a csoki. Megcsináltam volna, és már mindegy. De amúgy ez rá kellett volna, hogy így fagyjon, nem? Hát de, és akkor majd szeleteket vágunk, akkor meg összefolyik, és nem látszik a színe. De mindegy. Na jó, akkor vágunk egy szeletet, illetve 3-at, és akkor azt külön kirakjuk, és abba rakjuk a gyertyát. Már nagyon kíváncsi vagyok, hogy néz ki belülről. Elég faszán néz ki belülről amúgy. Jó, csak azt akarom, hogy valami szebb szelet legyen. Mondjuk ez ilyen picike. Mindegy, akkor az Alice lesz, mert azt mondta, hogy ő diétázik. Na, ez most már egész faszán néz ki. Hát az látszik, a zöld, a lila. Na, így mi? Pomátlan fény. És aztán ehhez kaptunk... Várjál még a banánszeleteket nem láttuk a tetejére. Ezt kaptunk? Nem. Ennek melyik végét kell meggyújtani? Azt, ahol van cucc. Nem. Hát ott nincs semmi. Jó, és akkor még... Először is akkor még megmutatjuk közelről. Hát igen, mutassuk már meg közelről. Na, elkészültek a születésnapi banános sütik itt az FF Gaming Cookingon, és akkor ez itt Alizé, ez itt Luludóráé, ez pedig itt Zoli Arté, de majd mindjárt közelről megmutatjuk. Tehát akkor itt van tessék, ott van lila, zöld, lila banán süti, az epres epres gumicukorral, és akkor a sárga gyertyás az a Luludóráé, a rózsaszínes az Alizé, és ez a kék pedig a Zoli Arté. Na, születésnaposok! Akkor kérek tüzet? Valakinek van tüze? Várjál, hozok én. Ja, jó. És akkor most jön a lényeg, és most énekelni fogok nektek. De nem ég ez a nyomorú gyertya. Hát mi van ezzel? Ég? De furcsán ég. De látod, hogy ég? Pedig ég. Jó. Na. Látszik bármi? Ja, a csajokét megfogom én, Zoli Artét meg fogd meg te. Amúgy ez jól néz ki. Ja, igen, csak még gondoltam, egyet énekelek. Ez nem biztos, hogy működik amúgy. Ez? Aha. Nem tudom, valahol elraktam. Na mindegy, hagyjad, most az elnyújtót? fogd meg, és hagyj énekeljek egyet. Na és akkor ez most Luludórának, Alice-nak és Zoli Artnak. Megint egy évvel öregebb lettél, és bölcsebb is talán. Őrizd meg emlékeid, és légy nagyon vidám. Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk. S ajándékul fogadd el vidám kis dalunk, hogy boldog, boldog, boldog születésnapot kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napotok. Boldog születésnapot! Fújjatok! Remélem kívántatok valamit, és remélem, hogy teljesülni fog. Na, és akkor, ez szerintem nem működik. Ezt hagyjuk, mert ez olyan furán néz ki, és így nem nagyon van benne bizodalmam. Na, hát akkor ez volt a születésnapi ajándék nektek, drágaságaim, akik itt vagytok velem már majdnem a kezetektől fogva, főleg Alice és Luludóra, tényleg, de Zoliár, téged is nagyon köszöntelek, úgyhogy hát ezt tudtuk most ma nektek megcsinálni, sajnálom, hogy nem tudtunk epeltortát, de remélem azért ez is nagyon tetszett nektek, mi nagyon nagy szívvel, lélekkel csináltuk ezt, hogy tényleg a ti örömötökre. Na, hát akkor szerintem kóstoljuk azért meg, mielőtt elköszönünk. Úgyhogy most leveszem a gyertyákat, helyettetek megkóstoljuk a süteményt. Juhú! Hát mi is nagyon örülünk, hogy ide keveredtél, Alice, köszönjük szépen. Hihetesen. A Luludóráét, én meg akkor megkóstolom az Alizét, és aztán megkóstoljuk a ezét is, az Zoli Artét is. Boldog születésnapot!
Damn! Haver! Ez nagyon kemény! Úristen! Wow! Ez valami mesés! Na gyere, még kóstold meg ezt is. Mindegyikébe együnk bele. Most a Zoli artjába is beleszünk. Ez elég jó dél nekünk azért, hogy ez a 10 főnapi tortátok, és mi esszük meg. Úristen, hát ez kurva jó. Na. Na, hát akkor, ez már nem is tudom hányadik cooking amúgy, de íme az FF Gaming születésnapi sütemény, torta, eper, gumicukorral, banán, kenyér, csokival és diós, nem is tudom mivel a tetején. Ez lesz a neve. Diós, nem is tudom mivel a tetején. FF Gaming születésnapi banántorta, diós valamivel a tetején. Eper gumicukorral tálolva. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk ma este, és tényleg még egyszer nagyon boldog szülinapot mind a 3 születésnaposunknak. Boldog születésnapot! És remélem, Ludora, te jót ünnepeltél, és remélem te, Aliz és Zoli nagyon jót fogtok ünnepelni a hétvégén, úgyhogy tényleg hajrá! Na és akkor mit akartam még mondani? Ennyit akartam mondani, hogy nagyon köszönjük mindenkinek, aki ma itt volt velünk. Köszönjük szépen a feliratkozóknak, köszönjük szépen azoknak, akik bekövettek, az első kommentelőknek, az utolsó kommentelőknek, a mindig kommentelőknek, és akik még majd kommentelni fognak, azoknak is. Úgyhogy ez volt a péntek esti palacsinta? Miről beszélsz? Ez volt a péntek esti Nokedli Party, vagyis a süti party itt az FF Gaming Twitch-en. Úgyhogy innen folytatjuk hétfőn, amikor is névnapom lesz. Na de, még mielőtt ez bekövetkezik, előtte vasárnap stábbuli, ne felejtsétek el. Nagyon várok mindenkit. Így van, este 8-kor akkor itt az FF Gaming streamen stáb buli lesz, és külön meglepetés, nem este 8-kor, nem tudjuk. Azt még kitaláljuk, attól függ, hogy mivel játszunk, lehet, hogy korábban fogunk kezdeni vasárnap, mindenki menjen Discordra, és ott fogja látni. Digidi banánkenyér, Zoli. Legkésőbb 8-kor, de lehet, hogy már jóval korábban elkezdjük. Újts meg a ömöt végét. Rabi, jó, nem merem meggyújtani, bocs. Tényleg nem merem meggyújtani, mert már leesett róla ez az, meg nem tudom mi. Bocsánat, ez most már így lejátszott, jó? Sorry, ezt Csehov rakta ide, de nem használjuk föl. Na jó, szóval lényeg az, hogy azt hiszem elmondtam mindent. Köszönöm szépen a VOD nézőknek, aki esetleg lemaradt, az nézze vissza a YouTube-on. FF Gaming VOD néven a YouTube csatornánkon minden eddigi streamet megtalálhattok. Vannak shortok is, klippek is, mindenféle ilyesmi, amiket TikTokon és az Instagramon is meg szoktunk osztani, úgyhogy ott is kövessetek be, FF Gaming Insta néven most már van Insta oldalunk, és FF Gaming néven TikTokon is fent vagyunk, úgyhogy akkor ott is kövessetek be. Köszönjük szépen még egyszer, hogy velünk voltatok ma este, nagyon jó hétvégét kívánok mindenkinek, jó pihenést, és akkor hétfőn velem találkoztok, vasárnap pedig a stábbal, FF Gaming Forever. Szép estét, jó hétvégét, jó ünneplést, sziasztok, csók!